greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped. You'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way. Na háló, sziasztok, üdvözlök mindenkit! Ma este is folytatni fogjuk a Starfieldet. Ide kellett jönnünk a Földre, már jártunk a Holdon az előző részben. Onnan találtunk egy ilyen infót, hogy le kell jönni a Földre, régi Földre. És ott van ez a NASA központ, ahol elméletileg a NASA fejlesztett elsőnek ilyen gravitációs ugró hajtóművet, úgyhogy itt kell körbeszaglásznunk, hogy mi a szitu, mert az erekéhez hozzá kapcsolódik ez a történet, amit meg kell találnunk, tehát az erekével kapcsolatosan jöttünk ide. Úgyhogy ezt nyomatjuk. Amúgy meg, hogyha tetszik, amit csinálok, akkor kövessetek be a Twitch-en, ott élőben tudtok nézni, kövessetek be a YouTube-on is, ott a felvételt látjátok, és a Facebookon is be tudtok követni, szintén inaktív vagyok néven fogtok ott megtalálni. Úgyhogy ezzel kapcsolatban röviden ennyi, úgyhogy kezdjük is a témát. Andika itt járkálgat nagy nyugodtan a földön, rúgja a port, én is rúgom a port, úgyhogy Riki-Rutyi, előkapunk egy pityut azért, az a biztos. Hát maradjunk annyiba, hogy a földet jól elaktuk a gecibe, bár szerintem ez a nevadai sivatag lenne. Még a sivatag is bozótos volt itt ezen a részen, de itt még annyi sincs. Úgyhogy eléggé elintéztük 2300-ra ezt a földet, ahogy elnézem. Tehát van még azért ezen a bolygón fás terület, és a földünkön. Nem tudom, most egyenlőre ide kellett jönni. Hello, Andika. Gyere csak! Itt hagyták ezt az űrsiklót. Találd meg az utat befelé. Hát ez idáig meg is van. Belepte a homokot. Belepte a homok ezt az űrsiklót már. Pedig elég komoly szerkezetnek tűnik. Ez van. Elég lesz oda kocogni. Kicsit fussunk már azért. Jetpackkel azért lehet ugrizni. Itt is. Igen, régen ezeket használtuk. Ilyeneket. NASA indító tornya. Felfedeztük. 20 XP-ért. Egész oda fel kéne nekünk menni. Perhaps an elevator will allow us to access what lies beneath all this dust. Felvonót kéne nekünk szerezni. Vészhelyzeti tápegységet találtunk, ez már egyszer volt nekem egy ilyen. Be kellett iktatni. Itt a tápegység helye, akkor szerintem ezt ide be is fogjuk. Úgy fel lehet venni mind a kettőt? Fel.
Egyet berakunk ide. Szerintem beindult a felvonó. Jelezem valamit kapcsol? Nem hiszem. És itt. Kapcsol. Működik is. Úgyhogy itt már vannak valami ládák, azt mondja izotópos hűtőközeg. Hűtőszarok. Nyomj már egy lámpát, mert nem nagyon látok itt, tehát át lehet menni. Nem tudunk átmenni. Ó, medipekkek, ezek jó. Ezek kellenek. Ez mi? Tököm. Ezzel nem tud babrálni. Ó, itt szerintem nem is tudunk tovább menni. Van egy olyan érzésem, hogy innen ki kell, hogy húzzak. Hozzunk el akkor a túloldalra. Itt lehet csinálni. Hogy a felvonókat kéne használni, vagy egy felvonót. Nem tudom, de most nem tudom, mit töltöget ez a játék. Most kapott egy frissítést ma. Most ilyen töltögetős kedvében van, hát nem tudom. Közben sötétedik ránk felé, megy le a nap. Mi kurva jó meg van csinálva amúgy, ez is tetszik. Tudom, be lehet-e mászni neki. We can never know whether lives were lost because this ship never launched, but it was built for a reason. Mindenfelé be lehet kóvályogni. Ezt találtuk, mit kell csinálni most így hirtelen? Nem, mi a faszomok vannak. Vakvágány szerintem. Kell erre. Ez mi? Ez a lyuk. Nem tudom. Itt viszont, mint hogyha lenne egy felvonó. Hát lehet, hogy ez. Azért még itt szétnézzünk. Hát mik az asztalon? Bizonyít meg ilyen semmire való dolgok. Na mindegy. Próbáljuk meg azt a felvonót használni, esetleg az. De hát ez sem működik, hát az az ajtót láttam innen kívülről. Jó, aztán itt megállt a tudomány. Van létre, nem a faszom lépcső. Na, akkor mondjuk lépcső van, ha lenne a faszom. Úgy vagyok vele. Ugye lesz majd ott a szitu, ahol mennünk kéne. Nem tudom, hogy hogy fogom megoldani. Remélem, itt valahol át lehet menni. Itt még amúgy lámpák is égnek. Itt most úgy régen elhagyták, még a lámpájuk működik ennek a kilövő állomásnak. This work would not have been done if the ship had not meant to launch. A shame. Kell gyújtani egy lámpát, és semmit nem látok. Na, az a jegyzet, ezt felvesszük.
Jöttem. Állik azt. Megvolt. Na de nem baj. Mondjuk errefelé. Lepett a homok itt már minden. Lelássunk azért. Andi. It seems the only thing lacking is power. With it, this elevator should still function. Egyetlen dolog, ami hiányzik, az energia. I think you may be trying to take a little too much on. Literally. Hát de maga a lift nem működik. Az meg. Itt nincsen, ami felvigyen oda. Megyünk gyalog. Ott egy liftszerű valami. Jó. Tudnám aktiválni ezt a szart? Amúgy meg. Három alatt, szerintem. Ha tudjuk ezt áramba helyezni. Itt a kábelek el fognak valni. Bemegyünk ide. Aha, oda kell betenni a másik szort, ezt is megtaláltuk. Fény, ostya. Elvesszük, faszt érdekli. Itt is van még ilyen szarok. 1 kiló vagyok amúgy. 8 kiló. Ez nagyon jó. Rátettséget beletünk, és egyből megjött az energia. Nagyon jó. Kihúzunk, és remélem most már működik ez a lift. Jó. Megkapoltuk a zseblámpát, köszönjük az infót. Indikálna is, mintha lenne egy tuki. Vagy mi a faszom. Igen. Itt is van kacot, itt is van mit Whoever szétnézni. once used this room probably never could have imagined all that has happened since it was built. Fedezékkörút van megint. Lapkezet. Egész pontosan egy laptopi. Ezzel egy az utolsó funkciókat. A végzően elengedhetetlen. Igen, hosszú utat tettünk meg a tűrés határok tekintetében. Igen, a kilövésre engedélyezett személyek száma sokkal magasabb, mint korábban. De ezeknek az embereknek az élete még mindig a mi kezünkben van. Tudom, hogy olyan pletykák keringtek, hogy a következő kilövés elmarad, de nem rajtunk múlott. Ne rajtunk múljon fel. Feltételezzük, hogy minden alkalommal eljön a go time. Az önök profizmusa az, ami egy kicsit biztonságosabbá teszi az űrutazást,
és minden egyes cseppre szükségük van. Hát, igen. Hozzáférés a archívum és az rendszer ellátása folyamatban részleges archívum visszanyerése. Hát visszanyeri. Dr. Judith Tatien. The recent delivery from Mars is unsettling. I was expecting rock samples or maybe fossils of microbial life. Instead, Dr. Victor Isa comes with 2 members of the military. Everything they brought back is under wraps. What could a theoretical physicist need with a sample from Mars? Station log. Dr. Judith Tatien. I've been trying to cozy up to Dr. Isa, Victor, to see what is going on. His team has completely commandeered one of the labs with those 2 military handrails, checking who comes in and out. I joked that maybe he found a little gray man and was doing an autopsy, and he grew very pale. 2 days later, he sends me a request asking for more information on my background in material science, metallurgical engineering. Oh, we have a meeting tomorrow. I think I'm being in station log. Dr. Judith Tatien. I have never been so nervous since I defended my dissertation. 4 hours talking to Victor and his team about theoretical metals, atomic bonding, even a half-hour divergence into magnetism that I'm pretty sure was just to throw me off the trail of what we were actually talking about. Then I got to see the lab. I don't know how much I should say, but the periodic table just got thrown out the window. Hogy találtak valami különleges fémet, aztán azt akarták ezzel a Judittal, Dr. Judittal megvizsgáltatni. Kifejezetten furcsának talált ezt a dolgot, mert nem volt benne az az anyag a periódusos rendszerünkbe. Így azt tudta, hogy mi a szitu, mi a helyzet. De akkor menjünk be, ezt gondolom a volt labor. Vagy valamilyen. Menni. Itt viszont meg tudunk jönni. It would seem there is more here to explore. Shall we? NASA was very proud of all that it accomplished. I suppose they had a right to be. Mindenhol. Ez végül is a NASA laborja, lehet van benne valami faszadolog. Hogy tudni? ...2150 tudósok először jósolták meg a szeretett földünk pusztulását, légköri jelenségek hatására a belélegezhető levegő a föld gravitációján kívülre pezsegne, elpusztítva minden megmaradt életet. Végkifejletig becsült 50 év lehetőséget adott a NASA-nak és a világ más ürügynökségének, vagy az emberiségre. A biztos halál elől a csillagok közé vándoroltassák. Részben a gravihajtómű kifejlesztésének köszönhetően az emberiség tovább élni. Na, azt megtudtuk, hogy 2150-ben jöttek arra rá, hogy a Földnek pulsz lesz, és akkor fejlesztettek, és kezdtek bele egy gravitációs hajtómű fejlesztésébe. Itt mit vannak? Nincsenek nekünk való dolgok. Az meg még fel is lehet menni. Mert amúgy itt van a űrrepülőgép, amit alulról láttunk. Oda kéne menni. Nézd meg mekkora ez a labor, te! Hát már itt vagyok fenn, szétnézzünk erre fent is. A turó van itt.
Én akkor őrülnék be, ha be lehetne menni ebbe a űrhajóba. De nem hiszem, hogy be tudunk menni. Túlterhelt vagyok. Andika, Yes? cseréljünk Did you felszerelést, need anyja. me to carry something for you? Valami űrszonda is félig meddig összeszerelve. Na, menjünk le innen. Egyszerű, ha kiugrok. Így. Járó. Merkuri űrruha. Na. Mindegy, én ezeket felvettem, I aztán also majd wish lesz to be vele valami. prepared for any situation, but there are practical limits. Andika beszólt nekem. No, Még van, megint túlterheltettem, de bánja a fasz. Érdekes dolgok vannak itt, kérem. Judit személyes I just feljegyzései. don't understand where these calculations came from. There's something wrong with the math? I think it's quite straightforward. That's not what I'm asking. We've had no success extracting even a sample of material from the object. No explanation for the gravitational effects, no motion graph to explain its harmonic frequencies. I can't even establish a melting point. Judith, But you've had me building these prototype colliders for months. And now you want me to pump helium-3 into it based on this equation you've written on a goddamn napkin? I just need you to trust me. I have been trusting you. We keep slamming our heads against a brick wall, getting nothing. And you keep coming up with something new to try. Like, you know what's going to happen. Where are you getting your information, Victor? I'm sorry, Judith. Look, not here, okay? Somewhere off base. I'll tell you everything. But I'm not lying, okay? We're going to discover something important here. I promise.
Hát a csapókám Viktorka, az valahonnan kapta az infót, hogy mit hogy kell csinálni. Úgyhogy nem véletlenül tartottuk mi ezt fel. Nézzük már meg ezt az űrgecit, amit felvettem, mert ha szar, akkor eldobom a faszomba. Azt mondja, hogy űrruhák. Van a higany űrruha. Ami amúgy kibaszott nehéz, 16,10 kg, úgyhogy... Most is a kis... Még mindig túlsúlyos vagyok, annyi a fasz. Nem kellenek ezek a sicsaplik. Szerintem meg fogjuk találni a leletet. Vagyis az erekét, egész pontosan. Erekének egy darabját. Gondolom én. Looks like early testing Was for me. planetary habitats. The looks on their faces if we could show them all that we have learned. Ilyen teszt is volt itt, ilyen tesztik volt. Szimulálták a más bolygókon való életet. This facility covered quite a range of disciplines, but I must not been kind to it. Igen, ez olyan tesztlabor volt, hogy tudja faszni. Most szerintem oda kéne menni, de így innen nem tudunk. Farag a dolgomban. Honnan tudnánk oda menni? Amíg kurva nagy súly van rajta, még mindig. Igen, ki. Ezt is eldobjuk. Ezt használjuk. A higanypek nyomottam kurva sokat, bazd meg. Szóval, ide fel akarok lépni. Arra van az út. Odafelé. Na, oké, na, mindegy, próbáljuk meg felnyitni. Ez nem jó be?
Elég gáz. Hogy ez jó lesz vagy. Picsába. Visszavonunk. Egy kulcsnak rotty, annyi. Csináljuk így. Elején elbasztam. Éha. Szerintem dupla, vagyis olyan kettes. Féleképpen megy bele, és ez így nekem nem jó, mert nem lesz hozzávaló olyan szar. De ez már van 2 darab egyesem, a többi meg nem jó. Van. Használjuk ezt, aztán meg egy egyest. Így van. Elhoz. Kalibrált régi földi pisztoly. Wow, régi földi pisztoly jöhet. Szuper hűtött vágás. Azt neked nem kell. Desztillált nem kell. Kalibrált mélységi felderítő űrruha. Most ezeket felveszek mindent. Hát ha egy jó cucc, nézzük is meg. Megint túl súlyos vagy. Már egy űrruha, most van 2. Édekagyi. Nem jók ezek az űrruhák. De már most ezt nem tudom, hogy majd eladjuk. Fegyvereknél mit vettünk fel? Azt mondja, fegyverek. Régi földi pisztoly. Kár 9. Sebzés 56. Igen, az 81-et szakít. Jó. Betörtünk, de minek? Túl sok értelme nem volt. Mert faszomba kell lenni, azt tudom. Elfedezősdi van. Így nem enged be. Azért nem enged be, mert nincs kapcsoló. Zártuk az áramkört. Nem érdekel. Működik. Így van. Ez kutyulva. Leereszkedünk szépen lassan. Ó, szarnak ment, rottnak ment itt minden amúgy. Csomó lóit belefektettek. Úgyhogy itt mindenfelé van valami kis ajtó, labor, faszom. Akkor is van valami, hogy nem tudunk belenni? Nem. Bocsi, Andika. Hát vagyok ezt a szarom le, majd eladjuk a cumót. Nem, az ajtón kéne valahogy bevenni.
kapcsoló sem működik, szerintem ez sincs áramoló. A többség az van nálunk bőven, úgyhogy már egyel kevesebb nehéz cumó van nálunk. Áram alá helyeztük a cuccot, úgyhogy biztos, hogy fog működni. Ez mi? Asztalita, ez mondom. Beszélgett, és akkor megint If you are free soon, could we talk? I beszélgett. have something I wanted to say. But I confess I am afraid of how you will react. És én ezzel az Andikámon már annyi csodát lenyomtam, és még mindig magázódik velem, a fasznak magázódó baby. Hívjál nyugodtan Csabikának. I am reluctant to put that to the test. But it is necessary that we are honest with each other. I know that you said you prefer to be surrounded by others, unlike me. But Constellation means something to us both. And I must be honest about why. The little I have spoken of my history has been nothing but truth. I worked with smugglers. I have caused my share of pain and suffering. What I have left out, until now, is that all of that was done on behalf of House Varun. My people. My family. They have retreated from open relations with the United Colonies and the Freestar Collective, but they still exist. I was born in the great city of Dazra and raised with the teachings of Jinan Varun. I underwent the rite of Krejar when I came of age. I am of the promised, those who know the truth of the Great Serpent and his inevitable return. Thank you. I doubt many would see it that way. There is a reason I am only just revealing this now. Several years ago, I intercepted requests from Constellation to access Varun's space, speaking only of exploration. I was sent to infiltrate Constellation, posing as a former smuggler looking for a new purpose in life. That was the intent, yes. The reality is more complicated. Several weeks after I arrived, I attempted to access secure records within Constellation's archives. Vladimir and Sarah were waiting for me. Nem tudom, mi lesz ebből. Quite an understatement. I was horrified. My failure would be reported to the High Council, and the penalty would be severe. You are now the third person within Constellation to know. You and I have spent so much time together. It has been increasingly difficult to keep this from you. And I am sorry for that. Telling you this violates so many of the orders I was given. But it was the right thing to do. I can feel that.
You have no idea what a relief that is. Thank you for trusting me. Hát Andikám, én még mindig bízok benned, hiába kettős ügynök voltál. Leszarom, jó harcolsz, amíg mellettem ilyen jó harcolsz, addig semmi baj nincsen. Csak ne lőjél hátba, ennyi a lényeg. Úgyhogy mehetünk is tovább. Basszátok meg, egyik ajtón ki, másikon be, le, itt szikla, ott szikla, azt tudom, hogy hol vagyok. És mindig lefelé kéne mennünk. Amúgy meg, hát ma lefelé innen, hol faszomba menjek lenté. Fegyvereket felvesszük. Addig mondja, ne szedjék össze, nem kell mindent magunkkal vinni a galaxisba. Andikám, majd én tudom, ne szóljál bele. Kedvencem a turkálás. Elmegyek a rongyosba, ott is felhányok 3 köbméter ruhát mindig. Aztán nem veszek semmit. Úgyhogy ez van, ezt kell szeretni. Hoppá, itt mintha megtámadtak volna engem. Nem kicsit. Kapta. Köcsög robotok szoptatnak. Andika, lövődözzé te is, bazd meg. De mi az a megy meg köpködő, ami Andikánál van? Hát. Majd nem tudok vele ilyenkor izélni. Tudok én nektek mindjárt. Az meg kifogyott ez a lóhúgy. Andikánál nincs egy normális fegyver se, ami elég nagy baj. Azt mondja, hogy a 45 lőszer van, az lófasz. Ebben van rugyásig lőszer. Végtelen bosszú, ebben is van rugyásig lőszer. Ez meg aztán brutális, ez a shotgun. Lőjünk már valami másra, azt mondja. Az elemi módosított Equinoxot fogunk darálni. Közben még a kiszedte, nem? Vagy de? Melyik lő még? Valami még lődöz, kilődöz. Csak a töltényt vettem ki belőle. Oho! Oké. Nem tudok feleségbe vonulni. Azt meg Andikát nagyon kezelik. Itt. Jó, ez is lefeküdt. Közben adunk már magunknak egy medipacket, mert megszedtek ezek a gecik. Ezt szeretjük, mikor action van. Csak már olyan régen actionöztem, hogy már azt tudom, hogy mi, hogy merre hány méter. Most ilyen dumálós része volt a játéknak, de nem baj, az is kell. A történetet valahogy fel kell vezetni. Na, nézzünk csak itt szép, mit vannak itt? Egy buzi nagy robot. Itt ebben még van egy tesztőát, ez kell a faszomnak. Digipik. Azt már ki is vesszük belőle. Izotópus hűtő között, ez kell a francnak. Gyere Andika, menj tovább. Nincs power, itt se. Ez a geci kapu nem fog itt kinyílni, míg nem helyezzünk áramot le. Hát itt követjük akkor a kábelt. Itt végig a kábelezésnek, nem tudom. Itt lehet valahol. Aha, itt van.
Van már három. Itt meg van egy laptop, amit fel tudnánk törni. Hát törjük fel a faszomba. Így. Így. Ez így nem jó, ma nem lesz az egyes. Ez kell vele. Így, fel is van törve. Torony vezérlő interfész, nincs jel. Köszönöm szépen, ezért érdemes volt feltörni. Zárom, összezárjuk, jó. Fasz. Így, mi? Ja. Nem ott jötték? Ezt az ajtót is feleslegesen töltem fel. Azt érdekli. Nem erre kell jönni, ezt tuti. Na, volt itt az a liftszerű valami. Itt. Már és ott az. Itt mi, ezt meg kell nyomni ezt a gombot. És akkor tudunk menni lefelé tovább. Hát hova megyünk már? Már nem vagyunk a... mindjárt a magmánál. Csak a robotok, hogy megtámadtak beszarás. Én is ezen csodálkozok, Andika, hogy ez a létesítmény kurva nagy. El vagyunk savasodva is. Szar, hogy állandóan meg kell állnom töltögetni. A sokból. Nem érek szar, csak elvetálljuk egy picsád. Abból is van. Ezeket is eldobom. Ezt is. És akkor ez marad. Ez pontosan 160 kg. Elméletileg nem vagyok túl súlyos. Itt van, amit keresünk tulajdonképpen. Számítógépbe, kutatási számítógép. Biztonsági protokollról szólt. Project log. Dr. Victor
described today. The gravitational field around it began to fold as we long suspected. Complete reversal of gravitational pull was observed on dozens of loose objects around the lab. I'm setting up a meeting with the directors to propose a larger test. The prototype proves we don't need the original anymore, but further work is going to have to take place in space. Somewhere with abundant helium-3 and with a civilian partner. Someone with access to large-scale manufacturing resources and computational equipment. Engineering gravitational folds pulling the far side of the solar system closer to us, it's all going to be possible. Érdekes, hogy alakulnak Project itt a log, dolgok. Dr. Judith Tatien. I watched the gravjet tests from the moon today. It was the first time we were able to talk to the team at Nova Galactic directly. So many things were under wraps before, but now everyone wants all the publicity they can get. I'm already seeing proposals for manufacturing androids of drives, expeditions to Alpha Centauri and beyond. It's also overwhelming and worrying. It could take years, decades, before we know what all the side effects of operating a grav drive can be. But no one wants to hear that right now. Like a bunch of pioneers racing towards the edges of the frontier without knowing about the grizzly bears in the mountains. Jó, köszönjük szépen az infót, úgyhogy megyünk is innen a faszomba tovább. Még nem kéne itt menni. We must be nearing the artifact, if it is here. We should not give up now. Közeledünk az ereklyéhez, ha itt van, nem szabad feladnunk, mondja Annika. Nem arra. Micsoda? Gravitáció. Miért még bazd? Biztos, hogy itt vagyunk az ereklyénél. Zárat kéne feltörni. Bonyolultabb akkor. Így né, és akkor majd kezdődik egy kettes. Baszomat kettes egy házba. Tessék vele. Ez jó vele. És... Ja. How quickly can you get that done? Itt mutatja azt a szót. Nem elég itt tanizélni szélőleg lépett a antigravitációba. Hopp, oda kéne bemennünk. Itt a gravitációs hajtómű, azért lebegünk itt össze-vissza. De oda hogy tudunk mi amúgy meg bemenni? Nem tudom.
Hát gondolom, mert lépcsővezetőt lehet egy dolog menni annak idején, úgyhogy valahogy lejutunk oda. Most sem tudunk sétálni, mert antigravitációban vagyunk még mindig. Még mindig. Akkor szerintem ott fogunk tudni bemenni. Majd az ajtók zárva, ma feltöröm a gecibe. Ennyi. Az meg elég itt navigálni. Itt egy halott is. Kezdem érteni, hogy mit éreznek az űrhajósokból. Ilyen nyomorékú kell mozogni, baznak, hogy mindenki lendít, egy apró mozdulat össze-vissza. Ezt ki lehetne kapcsolni? Ki lehetne kapcsolni az antigravitációt? Akkor próbáljuk meg. I never actually got to visit your labs back when we were working on the grav drive projects. Seems like ancient history now. Only thing we're doing these days is launching weather satellites. Guess this is as good a retirement as any. Now, Project Demeter, you want our help manufacturing scanners to better track these new meteorological patterns we're seeing. Our guess is that the poles might be naturally shifting, causing some gravitational fluctuations that are throwing off our old models. Why do you need the scanning tolerances to be so small? What are you trying to find? I just want to be sure. It's not like we're doing much these days anyway. The glory days are over. Why not give ourselves a challenge before they write us off in the history books? Végós azt a regényt. The data coming back from these satellites is very clear. It's the grav drives. Igen, istenmű vagy nem istenmű. My name is Dr. Victor Isa. And if you're listening to this, then you probably already know the truth. I was young when I first headed the retrieval team of an odd gravitational anomaly on Mars. But I kept what really happened that day hidden from everyone except one other person. Even she didn't believe me at first. But I have no reason to lie to anyone now, so I hope you'll accept this confession, whoever you are. When I touched the anomaly, I experienced 12 days of lost Most már time. nincsen I met antigravitáció. myself. He told me everything that has since come true. The grav drive equations, the tests on the moon, Earth's atmosphere sputtering away because of what we had done. But he also told me about a city thriving on a planet orbiting a distant star. Human culture, art, music, lifestyles evolving and shining brightly across all of space. What price would I be willing to pay for that future? Maybe you don't believe me. Maybe Judith was right and I'm just a coward who wants to believe his mistakes were justified. But everyone has forgotten about the real origins of the grav drive. This artifact from Mars. Az a hajtóműhöz már egyszer pedig szédelektem ott. De repülve jöttem, vagy hogy a faszomba. Ezért nem tudom, hogy lehet most oda jutni. Innen.
Faszom terhel engem ennyire. Oda kimenném most. Erre körbe. Jöttem ide. Őszintén. Itt a hajtómű. Na, tartunk már egy kis szünetet, aztán mindjárt megoldjuk ezt a rejtvényt itt. Pillanat, és mindjárt jövök. Inside of me, you better watch out if you ignite me's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key control by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Inside of me, you better watch out if you ignite me's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me and he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphor
metaphorically, of course, settling the score, never getting bored, loves the blood and gore, always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness, torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Adrenaline pressure, it's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. He's locked away inside with the key controlled by fight or flight. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Na már itt is vagyok, úgyhogy folytatjuk a témát tovább. Azt mondja, hogy fel kell mennünk oda ahhoz a szerkezethez. Így. És itt az erekje, tehát ezt csinált az antigravitáció, amit mondtam is. Arrived on the surface of Earth. We need to discuss Hagyd what you found. And it looks like other Starborn got here before us. So, you might have company. Azt üzen nekünk, hogy valaki, mások is ráálltak erre az ügyre, úgyhogy el kell hagynunk ezt a NASA létesítményt minél hamarabb. Nem tudom, hogy mi erre felé, de valamerre. Aha, és már van segítségem. Bazd meg! És le fogok esni büdös picsába. Oda vissza kéne ugranom, ha megtehetjük. Nem. Még le is fogok esni, bazd meg. Vissza akarok én mászni, vagy akkor meg oda visszamászni, vagy tudja. Ez az. Mivel már itt egyszer jártam, ezért mutatja az utak ez a szar. Itt már gangsterkednek. Itt már lövök is. És nem tudom, hogy ezek a robotok lennének, vagy a faszomok lennének. Csillagszülöttek, bazd meg, csillagszülöttek. Szerintem fegyvert váltok. Na, az Equinox ez csak így csiklandozza őket. Le fogjuk durogtatni a sejtüket, van benne még
128 lőszér. Ezt nem nagyon szereti. Ezt kapta. Én is kaptam rendesen. Közben tározunk is egyet. Közben egy kis életet még pumpálunk magunkba. Addig azzal a megmakköpködővel lövöldözőt vesznek. Elég szavít. Szemben valamerre valaki. De mi van? Now would be a good time to reprioritize what we bring us behind. Or throw away. Beszélgetni akartam volna vele. Tárasz be, öcsém. Nem nagyon lehet ezekkel beszélgetni. Egyből megszoptatna. Tárazzunk. Mindjárt folytom. A faszom fegyvert vettem én fel. Jó, nem érdekel. Nem tudok arra kimenni. Követni kell a kábelt, aztán áram alá helyezni ezt a szart. Jó meg van csinálva ez az egész légkör, ami itt van. Nagyon jó. Kibaszottul izgalmasak ezek a cuccok. Kell megnyomni a gombot, bocsánat. Elfelé. Itt is van egy csomó cucc. Elveszek egy ilyen baszást. De érdekli a faszom. Jó nagy baszott nagy labor ez. Meg kell hagyni. Na itt erre a faszba kell menni. Úgyhogy mehetünk erre, arra, amarra.
Még van? Ők. Your hunt here. Kapja, kapja, nagyon külön kapja. Rágyban vagyok. Megszédült, de mindjárt én is megszédülök a picsába. Gyorsan kell egy... Passz meg Andikától! Elbeküldtem Andikát véletlenül. Ott van fenn valamelyik paraszt. Lövöldöz. Rámegyek. Innen ez nem nagyon hatékony ez a fegyver, közelebbről jobban lehetne. Innen már jobban csiklandozza. Kapasznék neki egy gránátot amúgy oda. Van ahogy nálunk. Azt mondja, hogy... Menjen. You cannot beat me. Nem egyet, de nem használt neki. Faszomnak estem le. Másfajta fegyvert teszünk. A messziről is jól fogom tudni szedni. Meg azt elég ott megszakszelni. Öcsém! Kiszedett, mint a szart. Csak ennél maradunk. Beugrott a köcsög. Basszam meg a szádat. Teszünk egy még komorabb sörétes fegyvert a kezünkbe. Akkor. Az meg ebben meg van annyi lószer, az a baj, hogy kevesetet sebez. Lézer puskát nagyon bírja. Tuduktatunk most akkor ezzel. Ezzel ki is terítettük a gecibe. Úgy néz ki, az XP-t adta. Valamire.
Micsoda a fények. De nem fogom már megint, bazd meg. Azt vettem már fel. Power. Még labirintus van itt, te. Elég lesz innen kitalálni. Itt be, aztán le, meg faszom tudja, mert az indító torony, akkor ez fog kivinni, vagy felvinni? Nem tudom. Ha? Van az ő űrhajójuk, ami elég gáz. Merre kell? Az ő űrhajójuk. Akkor itt fogunk itt valakivel találkozni. Do you understand now why I asked you to come here? The artifacts unlocked the secret of interstellar travel. At the cost of Earth. An easy trade, honestly. Why have one world when you can have all the settled systems? Minden feláldozása nem érte meg a gravitációs meghajtókat. Elvesztettük az otthonunkat. Assuming we weren't going to lose it anyway. War, disease, famine, all the classics. Don't you see? The power of the artifact forced humanity to the stars. They didn't get to make a choice. How many would have chosen Earth? What gave Victor Isa the right to choose for them? You see the hypocrisy in what the emissary is saying, right? They don't want to rob people of their free will, but then they steal the artifacts for themselves. In the wrong hands, the power of the artifacts can make anyone a tyrant. That is why we watch over them. The only thing you're watching out for is yourself. Egymást basztatják. Don't be a fool. The emissary and I may have our differences, but you do not want to give us a common enemy. For once, he is right. Don't do this. We can collect the final pieces together.
Hát itt most nem tudom, hogy mit nyomjak, megmondom őszintén. Well, look at that. The emissary just became my new best friend. You've made your choice. When you're ready, the hunter and I will be at the buried temple. That's where we'll settle things. Meaning, we'll kill you. But hey, at least we'll wait. The final round doesn't start until there's only one artifact left to gather. And if I'm not mistaken, Constellation has one or two to go. Ezek eltűntek a picsába. A vagányűrhőkkel együtt húzottak a faszba. Okoskodnak itt jobbra-balra mind a kettő, bazd meg. Azt nem tudom, hogy az én űrhajóm most merre van, de ha lehet gyors utazni, akkor gyors utazunk. Igen, yes. Whew. Always a satisfying moment to return to your ship. Nem akarok még most egyből felszállni, kirakjuk cuccot. Kirakjuk a cuccot ide. Emberekből van itt, azt mondja nekünk. Nem, lehet, az enyémből lakunk ki. Megviszem, hogy kellenek. Ez kell. És hogy kell. Egyszer. Jó. Nem tudom. Jó. Szóval kiló vagyok. Kurva ég nyom rajta mennyit, nem tudom. Andikánál amúgy. Andikánál amúgy meg mi van? Yes, you need me? A good team always shares the load. Ezt használj. Ezeket én elveszem a csajtól. Van Equinox a csajnál. Mikor miért ezt a szart használja? Elveszem tőle. I keep whatever you give me, yes? That is the deal? Csajnál nincsen semmi. Úgyhogy adok neki. Egybereknél. Ezt átadjuk neki.
lőszert is. Már nincs az aztán nem miért ebben a Equinox-ban milyen lőszer kell. RKV LZR lőszer. Erősít. Így. Rendes lézerpuskával lövöldöző csajjel, ne azzal a szar kis pisztollyal. Többi szart meg kirakunk innen. Helyezünk. Akkor ez az a fegyver. Jó. Fegyverekről menjük, űrruhából ekliptikus űrruhákat ezt betesszük. Ezt is eltesszük a faszomba. Nem kell. Lóvén van amúgy. Amúgy meg szintet is tudunk lépni, úgyhogy még ezt is nyomatjuk. 4-et tudunk szétosztani, 4 egységet. Pisztoly minősítését tudnánk húzni. Bíró képességet kéne még amúgy. Aha. Elbírásra egyet. Növeli a maximális életerőt. Csomunk egyet.
Integető. Aztán itt vannak a fegyverek, itt vannak a tudókanyagok. Jó. Szét is osztottuk. Mennyi a tejóbírásom? Kíváncsi vagyok. 190 kilót bírok már vinni. Nagyon jó. Még a feladatot vissza kell menni a Constellationbe. Mondok meg az évet. Szépen. Felszállunk. Ez a beszéd, hadd rocsogjon a hajtómű. Vissza fogunk menni a Constellationhoz, Alpha Centauri. Ugrás. Scan complete. Go ahead and land. Yes. Oda akarunk lelandolni, így van. És majd itt ezt a galbankos küldetést is megcsináljuk, az is félbe maradt. Will we be stopping for food? I would not mind trying something, and there are plenty of options. I wonder what has happened while we have been away. Morale in the lodge has been measurably reduced. Don't mind me. Tip your ear later. Nem tudom mit csinálni, azt mondja, hogy küldetések közül választunk egy másikat, a bank megtörés. Menj a kulcshoz. Na. Várjuk most. Hol látom, hogy mennyi a kreditem? 87 000. Ez büdös lófasz.
Vixhez kéne mennem, de még mielőtt akkor elmegyünk, akkor... Pillanat. Nem is ezen a bolygón kell itt kereskedni már. Elfelejtettem. Mutasd meg, hogy hol vagyunk. Menjünk ide a új Atlantishoz. Igen. Bizniszeljünk már egyet. Így van. Anything I can help you with? Hello, Csöves. And here's your new captain. My crew can take a look at your ship, and you can stop by the Trade Authority kiosk if you need to offload some cargo. Ja, Everything looks good here. Ennél I'll be at my hajót tudunk booth if you venni, need me. itt tudunk bizniszelni, nem lesz szarnál. 5000 kredit van benne. Én eladni akarok, szobd le magad. Akkor ami a hajomban van, azt innen nem is látom. Hogy a faszom van ez? Eladni a hajó leltárjából, na itt. Miért megnyitod? Nem 87. 900-at. Finomított grandás lenyomta. Ez egy elég jó fegyver. Ezért miért ad 1087-et az meg? Fegyvert majd visszateszem magamhoz. Sorolom. Ha ezt most, hogyha eladom, akkor csomó pénzt bukok, mert ugye nálam már nincs annyi pénz, úgyhogy ennyi volt. Epic űrsivak. Elmegy a másikhoz, azt mondja. Jogállunk.
There's a bit more in the back. If it belongs on your ship, then I'm sure we... Oh, please, take a look. Nem ezeket a fegyvereket meghagyjuk. Űrkövet ezt eladom. Jó. Thanks for coming in. És szedtünk itt is egy pár ezret. Úgyhogy. I used to be an actuary. Now look at me. Got anything you need to offer? Megnézzük, hogy Trade authorities mennyibe always kerül a fine. hajó, mert amúgy Kiosk, van még vagy right? 2 hajóm, amit el tudnék adni. And here's your new captain. My crew can take a look at your ship. And you can stop by the Trade Authority kiosk if you need to offload Fazd már some annyit, cargo. fazd meg. Ne pofázd már annyit. I'm sure you can find something you like. Így. Ez meg 132 000. Galileo. Van 96 000. Hát 1000. Csoda? Endeavor. Környezet. 94 000, ezt már tudnám venni. Ez milyen osztályú hajó, vagy ezek az osztályok, ezek nem tudom, hogy vannak, megmondom őszintén. Windbreaker. Geci. Ez nagyon nagy gép.
Leóhoz bejön nekem. Táv 21. Amúgy van egy küldetés, ahol nem mindegy, hogy eladok. Van egy pár jó, amit el tudnék adni. Frontier. Ezt a Frontiert eladom. Egy elég jó gép. Van minden. Mindig eladjuk. Picsába. Ezt a hajót nem lehet eladni. Szobd le magad. Responder. Van ez, amivel most közlekedek. Sárolásnél. Nem megvizsgálni akarom. Vásárolok. Ez milyen osztályú hajó? Ez még gyűjtögetnem kéne. Az igazság. Mert ez 132 000 kerül. Nekem nincs annyi pénzem, mert 90 valahány 6000-en van. Még mindig kell OV. Basszam meg. Jó, akkor a viszontlátásra. Any adventure you can fly away from. Is that how the saying goes? Szállunk és elmegyünk a küldetés helyszínére, a Krixhez. Itt van valahol. Menj a kulcshoz. Le is ugrunk. Na szóval, akkor ide be is randolunk.
Delgadóval kell itt beszélnünk. Megyünk hozzá. You want to kick back? Avoid the last nova. Kofa be, kofa be. The Crimson Fleet is not to be trusted, no matter your relationship with them. Hello Cherry, szia, szia. Üdvözöllek. Volt itt két ilyen businessman kurva. The fleet protects Ez our ki a own, faszom? but you turn against us, and you're A dead. kapitány. Ship services? You need it, I've got it. See you around. Az hajót javítaná, nekem nem ilyen, nem ez kell. Itt van a két businessman. Heading out. May, the right gear would be the difference between life or death. Na. Eladni akarnánk. Eladni a hajó leltárjából, azt mondja. Erőforrások. Ezekért lófassat, nincs mit eladnom. Hagyjuk a faszomba. Hi, I'm here. Beszélek Delgadóval, mert nem tudom, hogy mit akar. Meg hogy. I hope you do not have any loose cred sticks. I fully expect you would find them missing when we leave here. Erre kell menni? Erre felé. Ja, itt a lépcsők az meg. A múltkor se találtam ezt a geci lépcsőt ide. Felehez a majomhoz. Lesz a csöves. Your buddy Rokov is aboard the Key. Told me everything that happened. Yeah, he won't shut up about you. Keeps going on and on. Now I remember why we kicked his ass out the fleet. Yeah, that'd be a first. All right, neighbor, you've made your point. Well, since you're vouching for Rokov, I guess we can give him another chance. All right, now that is out of the way, we can move on to the matter at hand. Crix's legacy. Így van, Márkókám, így van. Let me see that Dobni kell a smiley-t, aztán... Hogy is? Dobj egy lájkot, azt baszom a smiley-t. Na ez az, dobjatok egy lájkot, aztán baszom a smiley-t, és ennek így kéne mennie. De hát sajnos a tetszik gombot nem nagyon nyomogatja senki, pedig nem szúrja meg az ember ujját, semmi bajotok nem lesz tőle, ha megnyomjátok. Nem nagyon nyomkodják az emberek, ez van. Na de majd lesz ez még így se, úgyhogy majd beindul ez szépen lassan szerintem. Panic 4 is an EM-class gas giant. We can't even get a ship near the thing without frying every circuit aboard. Approaching that in... well, in any ship would be suicide. Yeah, sure. We'll just wrap your ship in a ton of copper and launch you right in there. That ought to do the trick, right? Both of you shut up and think for a second. I'm sure Crix hit the same roadblock. All we need to do is figure out how he got around it. This sounds like a goddamn waste of time to me. Nyomom, bátyja, nyomom. That's the spirit, Rook. That is the essence of the Crimson Fleet that has been slipping away lately. Neighbor, the Galbank data says the transport had a CBR-27 transponder. Can we track that kind of thing? Pinpoint its exact location? That transponder is military grade. We're talking ultra-bit encryption, constantly reshuffling frequencies. We Hát don't akkor have szerzünk shit egy like ilyen that laying around. titkosító gecit. But before you get that pissy look on your face, I heard
that the UC's been working on a ship signal decryption system Na called ugye, the Comm Spike. Cosmos Spike. We Egy grab Comm that Spike. little beauty, and we'll be able to track anything you want. All right, here is the plan, so shut up and listen. Rook, I want you and Neva to put your heads together and get us that comm spike. I don't care if it's mounted at the top of mast. I want it. In the meantime, I'm going to find out more about this EM-class gas giant problem. And I think I know just who to ask. Give me a little time to crunch the numbers on the Comm Spike with Jazz, and I'll point us in the right direction. Majd mi megoldjuk, bátyja. Promise? You gonna write that in your diary, little girl? All right, Szerintem that is beszól az enough. ökköcsökúra, We hogy are in arm's el reach nem of verem a Princess picsáját Legacy, and a I don't kolbásszal. have time to deal with this kind of bullshit. Now, both of you, get the hell out of here and get to work. All right, let's get this over with. Follow me. Majd követlek a legközelebbi stream battery bands, úgyhogy mára ennyi volt. Köszönöm szépen, aki velem tartott. Szerintem ez a játék kibaszott jó, de kibaszott nagy terjedelmű, rengeteg mindent lehetett becsinálni, ide-oda menni, jutatni, borzasztóan hosszú időt be lehet ebbe a játékba ülni. Én a főküldetéseket fogom inkább nyomni, de az az igazság, hogy a melléküldetések úgy látom még izgalmasabbak, mint a főküldetések. Úgyhogy nem tudom. Ezt a egyszerűen nem lehet ezt a játékot abba hagyni, csak azon, hogy hónap mennék el dolgozni, aztán nem lehet itt ülni éjfélekig előtte. Úgyhogy ha tetszik, amit csinálok, akkor kövessetek be a Twitch-en, ott élőben láttok, kövessetek be a YouTube-on is, ott felvételről láttok, és kövessetek be a Facebookon is, inaktív vagyok néven megtaláltok. Úgyhogy köszönöm még egyszer, aki itt volt. Szevasztok, csá! You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. And he gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling this war. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more freedom from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you'll have scars ripped. You'll be chewed up and discarded.